Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Hungarian ebook before it's gone. Listen to the dialogue with the text on the screen. Az asztal a tévé előtt lesz. Nem lesz jó, túl közel van. Szerintem tegyük az asztalt az ablak elé. Az ablak alá a kanapé jön. Hol lesz a tükör? A konyha ajtó mellett. Az ajtó mellé a pipa gyűjteményem jön. Remek. Now you'll hear the key vocabulary, followed by the English translation. Remek. Swell. Great. Tükör. Mirror. Mellett. Next to. Gyűjtemény. Collection. Elé. In front of. Közel. Near. Close. Asztal. Table. Előtt. In front of. Pipa. Pipe. Tévé. TV. Finally, let's review the dialogue again. See if you can understand more this time. Az asztal a tévé előtt lesz. Nem lesz jó, túl közel van. Szerintem tegyük az asztalt az ablak elé. Az ablak alá a kanapé jön. Hol lesz a tükör? A konyha ajtó mellett. Az ajtó mellé a pipa gyűjteményem jön. Remek. This is the end of the lesson. In this lesson, you improved your listening and mastered key vocabulary for everyday life conversation. Keep practicing and move on to the next lesson.